Sziasztok! Én Bábel Ákos vagyok, a Lanitex Kft., illetve az Okuma Magyarország képviseletében hoztam nektek egy újabb videót. Nagy megtiszteltetés számomra, de nagy valószínűséggel én mutathatom be nektek az új 2018-as Okuma egyik újdonságát, a Dream Real Custom Black korsót, méghozzá Fluo Yellow, tehát Fluo sárga színben. Erről az orsóról tudnotok kell, hogy a Custom Black orsónak a dizájnbeli továbbfejlesztett változata. Minden paraméter és műszaki tulajdonság megegyezik a matt fekete Custom Black-ével, csak dizájnban és hajtókarban kapott némi kis változást. A dizájnról tudnotok kell, hogy Made in Hungary, tehát abszolút magyar, találmány és kivitelezés is. Benke Attila barátom és csapattársam, ő neki a fejéből pattant ki az ötlet, és ő koordinálja a gyártási folyamatnak a részeit. Így néz ki a Dream Real Custom Black sárga változatban. Egyébként a sárgán kívül még 5 szín van, plusz a matt fekete, tehát összesen 7. Tehát a klasszikus matt feketét láthatjátok itt hátul. Hozzájön ez a sárga, ez a fluo sárga szín. Továbbá van a Skull King, ez egy ilyen koponyás változat lesz. Ő van a Lanitex katalógusnak, most pont nem látszik a szélén, a jobb szélső sarkában a Skull King Custom Black. Továbbá Rosewood, ami rózsafa színezést kapott, úgy fog kinézni, mint a Custom Blacknek a hajtókarja, a klassziké. A Rosewood, tehát a rózsafa, itt van a Fluo Yellow a kezembe. White Camo, tehát fehér terepszint fog még kapni. Pink Princess, még így mondani is ki kéne. Pink Princess, tehát rózsaszín hercegnő, tehát rózsaszín karbon mintát fog az kapni. És végül Dark Carbon, tehát a sötét karbon szín, ugyanez csak feketébe. Így néznek ki az Okuma Dream Real Custom Black-je yellow színben, amiről annyit kell tudni, hogy színben megegyezik a Bulldozer Prologic-nak a Bulldozer zsinórjával, úgy lett kikeverve a szín, hogy megegyező színbe legyen vele, harmonizáljon a színével, úgy keverték ki ezt az egyedi színt. Hajtókarban itt láthatjátok a változást, a klasszikéhoz képest, szintén feketét és azért egy kicsit nagyobb fogantyút kapott. Ez az orsó. Aki nem ismerné a Custom Black 60-at, engedjétek meg, hogy neki egy pár szóban elmondjam ennek a főbb tulajdonságait. 3 plusz 1, azaz 4 zárt golyós csapály található az orsóban. A dobja, a fő dobja az alumíniumból van, de mint a hátsókon is látszik, van hozzá grafit pótdob, vagyis inkább kompozit anyagból készült pótdob van hozzá. Csigatengelyes a dobemelése, viszonylag lassú. Dobemelést kapott, ez csigatengelyes. Továbbá a Triorex orsónak, a csúcskategóriás Okuma orsónak kapta meg a gyors fékrendszerét, ami úgy néz ki, hogy mondjuk egy előre beállított fékkel egy fél, illetve negyed mozdulat is elég lehet, és már kemény a fékje. Így meg aztán főleg. Tehát mondjuk egy fél mozdulat, és már teljesen kemény a fék, ez az Okumának a gyors fékrendszere. Az első gyors fékrendszere. A fékereje ennek a gyorsféknek 12 kg, bár az rögtön lekorlátozza a felhasználói létszámot, kinek mire van szüksége. Egy tekerésre 101,6 centit teker be, hogyha betekerünk egyet vele, 101,6 centit. Létezik egyébként a Custom Black, de csak a klasszik egyenlőre, 80-as változatban is.
A 60-asnak egyébként a zsinórkapacitás az úgy néz ki, hogy 0,35-ös zsinórból 310 méter fér rá, viszont saját tapasztalat, amire jelen pillanatban is rajta van, az egy 0,28-as bulldozer fluorsárga színű zsinór. A 0,28-asból kerek 500 fér föl a Custom Black, illetve a Custom Black Dreamreel-nek a dobjára. 0,28-ból 500 méter. Láthatjátok a zsinórképet? Így néz ki a Custom Blacknek a zsinórképe. Így teszi a zsinort. Hát dióhéjban ennyit a Custom Blackről. Még itt egy picit körbe mutogatom nektek a Fluo Yellow Dreamreel Custom Blacket. Amiről annyit kell még tudni, erről a példányról, meg a többi egyedi színben készült, hogy ezek limitált darabszámban fognak forgalomba kerülni, nem tömeggyártottak lesznek ezek az egyedi színek, és hát elég ritka, ha valaki egyediségre vágyik, elég ritka lesz, és hát nem mindig fog vele találkozni az ember a tóparton. Továbbá előrendelhető már most, 2018 márciusában vagyunk éppen, már előrendelhető, és az előrendelést követően 2018 májusában fognak már a boltokban az előrendelt darabok megérkezni. Várhatólag. Addig minden színből elkészül. Én már megkaptam az én két példányomat, amit azért igencsak a magaménak tudok, hiszen ez a black yellow style, ez számomra eléggé magával ragadó, mint azt láthattátok mondjuk a háromfai videóimban. Ott csináltam magamnak, vagy csináltattam magamnak egyedi windblade-eket, ugyanilyen yellow színben, amit az egyik csali gyártó cég teszthorgásza, és azóta már egész jó viszonyba keveredtem a srácokkal. Ők természetesen elkuncsorogtak tőlem, de hát ez megérthető, úgyhogy majd kell még egyet gyártanom. Innen is üdvözlöm a srácokat, úgyis tudják, kiről van szó. Na hát így néz ki a Dream Drill Custom Black 60-as változatba. Szerintem nagyon tetszetős lett. Próbálok jó képeket fogni róla nektek. Egyébként szabad téren vagyunk, tehát direkt nem odabent forgattam szobába, hanem kijöttem, hogy minél jobban, élethűbben adhassa vissza ezt a fluor szint, amivel rendelkezik. Hát ennyit szerettem volna, hogyha tetszett, iratkozzatok fel a csatornákra. Van a Bábel Ákos Facebook oldala, a YouTube csatornája, a Lintex Kft.-nek is van Facebook oldala, szintén YouTube csatorna. Okuma Magyarország, hasonló videókkal fogok nektek jelentkezni. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, kitartás, hétvégén már lehet menni pecázni. Görbüljön nektek. Sziasztok!